megkezdte működését a térség rádiója, az Érd FM 101,3. Rezsicsökkentés megvédése, aláírásgyűjtés a piacon. Életmű kiállítás. Domunkos Béla szobrászművész alkotásai láthatók a Városi Galériában. Jó estét kívánok! Önök az Érdi Városi Televízió híradóját látják. Vasárnap 0 órakor megkezdte adását a térség rádiója, az Érd FM 101.3. A rádió helyi hírekkel, beszámolókkal, a regionális közélet szereplőinek és történéseinek bemutatásával foglalkozó médium kíván lenni. A műsorokról a www.érdmediacentrum.hu oldalon olvasható bővebb információ. Dr. Aracki András országgyűlési képviselő gomnyomására felcsendültek a himnusz hangjai, és ezzel megkezdte adását az Érd FM 101.3 a térség rádiója. A himnuszt követően pedig Témészáros András polgármester köszöntötte a hallgatókat. Kedves hallgatók! Témészáros András vagyok, Érd megyei jogú város polgármestere. Egy perce a himnusz gyönyörű hangjával megkezdte sugárzását az Érd FM 101.3. Újabb taggal bővült tehát az érdi média, amelynek valamennyi munkatársa azért dolgozik, hogy önök minden fontos információ birtokába lehessenek, legyen szó közéletről, kultúráról, sportról, vagyis közügyeinkről. Bízom benne, hogy az Érd FM, amely mostantól 24 órában szolgáltat híreket, műsorokat és természetesen zenét, kiszolgálja igényeiket, elnyeri majd tetszésüket. Ha így lesz, vigyék hírét az Érdi Rádiónak, amely nem csak Érden, Pest megye legnagyobb és legfiatalabb városában, hanem a térség több településén, Törökbálintól, Sóskutig, Szászhalombattától, Diósdig, Hallható, Mától. Jó szórakozást, jó rádiózást kívánok mindannyiuknak! Valamikor azt hiszem 2002-ben már volt itt rádió, de az valamilyen úton, módon átkerült Szászhalombattára, és tulajdonképpen Érdnek nem volt olyan rádiója, amelyik szolgálta volna az érdeket a közszolgálat tekintetében, meg a műsorok és a szórakoztatás kapcsán. Úgyhogy ez egy városi vezetésnek egy ötlete volt, amikor lejárt ennek a rádiónak a sugárzási joga Szászhalombattán, akkor megpályázták, és az a pályázat sikeres volt. Úgy gondolom, hogy ekkora városnak, mint Érd, amely megyei jogú város és járási székhely, nagyon jó dolog, hogy van egy rádiója is, van egy televíziója is, és van újságja is, és ezeket összevonva egy komplett média felületet tudunk igénybe venni arra a célra, hogy mind az ország, mind a város és a járás híreiről tájékoztassuk az érdieket és a környékben élőket. Dr. Aracki András országgyűlési képviselő hangsúlyozta, hogy olyan rádiót szeretnének kialakítani, amely a közszolgálati jellege mellett szórakoztató is. Egy bizonyos, hogy ne legyen unalmas rádió, hanem friss, fiatalos, dinamikus, és napra kész legyen a hírekkel, napra kész legyen a kultúrával, a szórakoztatással, és minden más olyan dologgal, ami az érdieket érdekli. Remélem és bízom benne, hogy ez a csapat, amelyik most itt összeállt, képes lesz ezt a feladatot megoldani. Már csak azért is, mert igen fiatal, dinamikus gárda dolgozik itt, kezdi el a munkát a mai nappal, illetve ebben az órában kezdte el, és úgy gondolom, hogy nekik is ez egy nagy lehetőség, hogy megmutassák tehetségüket. Úgyhogy fiatalos, dinamikus és informatív rádióra van szükség itt a városban, és bízom benne, hogy ez teljesülni is fog. Az Érd FM 101.3 hétfő reggel kezdte meg igazi adását a Café 101.3 szórakoztató reggeli műsorával. Dr. Aracki András támogatásán kívül a rezsicsökkentés megvédéséért, valamint a GED Extra és a családi adókedvezmény fenntartásáért gyűjtött aláírásokat a hétvégén a Fidesz-KDNP helyi szervezete az érdi piacon. Aracki András országgyűlési képviselőjelölt mellett Témészáros András polgármester is jelen volt az eseményen.
Amíg a piac bejáratánál megjelent, többi párt, illetve politikai szervezet a jelöltállításhoz szükséges aláírásokat gyűjtötte, addig a Fidesz-KDNP-s standjánál elsősorban a rezsicsökkentés megvédését, illetve a GED Extra és a családi adókedvezmény fenntartását támogathatták aláírásukkal az emberek. Ennek a legfőbb oka az volt, hogy a Fidesz-KDNP jelöltje, Aracki András, már múlt hét kedre összegyűjtötte a választási induláshoz szükséges 500 darab érvényes aláírást. További támogatást kérünk arról, hogy azt, amit eddig csináltunk, azt tovább vigyük. Elsősorban a rezsicsökkentés megvédéséről van szó, ugyanis főleg a baloldali pártoknál nem lehet tudni, hogy mit gondolnak róla. Egyik szavukkal azt mondják, hogy támogatják, másik szavukban azt mondják, hogy eltörlik, meg igazságtalannak tartják. Sok minden ilyen félreérthető mondat van. Én az elmúlt 20 év alatti működéseket nézve minden bizonnyal az az alapvető céljuk, hogy eltörőjék és a multinacionális cégek érdekei szerint alakítsák az árakat. Ezért kérjük az emberek támogatását, hogy ez ne történhessen meg, és aláírásokkal is, hogy erősítsék meg, hogy jó úton járunk ebben a kérdésben, de minden egyéb más dologban, a GED Extra fenntartásában, mert arra is azt mondták, hogy a szocialisták, hogy el fogják törölni, és a családi adókedvezmény további fenntartásában is kérjük az embereknek a bizalmát és támogatását. Dr. Aracki András úgy látja, mivel az emberek már a saját bőrükön is érezhetik, például a rezsicsökkentés pozitív hatását, így sokan támogatják aláírásukkal ezeket az ügyeket. Arra gondolok, hogy az alacsony infláció miatt nőtt a reálkereset, elég végignézni a piacon, egyre több a vásárló. Én azért voltam itt 3,5 évvel, 4 évvel ezelőtt is, akkor azért kevesebben voltak, kevesebb is volt a választék. Úgy érzem, hogy megteremtettük annak a lehetőségét, hogy egy lassú, de biztos felemelkedést biztosítsunk a polgárok számára, mind anyagiakban is, mind erkölcsileg is, lelkileg is. És ezt kell megvédenünk. Dr. Aracki András szerint a mostani aláírásgyűjtés legfontosabb célja, hogy az emberek személyesen éljék át, hogy hatással tudnak lenni az ország ügyeire. Ez nem csak a kampány része, hanem elsősorban azt szeretnénk, azt az elkötelezettséget felébreszteni a polgárokban, hogy érdemes oda tenni a véleményüket, mert ezzel befolyásolni tudják a jövőbeni sorsukat is. Domonkos Béla érd díszpolgára 80 éves születésnapja alkalmából nyílt kiállítás az érdi városi galériában pénteken. A tárlaton a szobrászművész életművének legfontosabb darabjai láthatók egészen március 15-éig. Ez az életmű kiállítás, amit látunk, nem csak műalkotások sora, az ország egyik legtermékenyebb, legforgalmasabb művészének több mint fél évszázados pályafutásából ízelítő, hiszen ha számot vetünk, több mint 5000 alkotás, még egyszer mondom, több mint 500-5000 műalkotás jelzi Domokos Béla pályafutását Magyarország legtávolabbi településein is és külföldön is. Egy olyan alkotói, akinek a hitvallása, a munka, egy olyan alkotói, aki egész életét ennek rendelte alá. Ezekkel a szavakkal nyitotta meg Domonkos Béla kiállítását dr. Kubasek János, a Magyar Földrajzi Múzeum igazgatója, akiket hosszú évtizedes munkakapcsolat fűz össze. Domonkos Béla nevéhez fűződik ugyanis a Magyar Földrajzi Múzeum kertjében kialakított szoborpark, ahol a magyar földrajzi felfedezők legkiválóbbjainak portrészobraival találkozhat az érdeklődő. A szobrászművészt boldogsággal töltötte el, hogy születésnapján nyílhatott alkotásaiból kiállítás. Én úgy gondolom, hogy a szürke alázat az, ami engem boldogít, és van én nekem a vendégkönyvemben egy beírás, ami nekem egy örök útra való, az úgy szól, hogy köszönöm, hogy visszaadta a művészetbe vetett hitemet. És én ennél többet nem is kaphatnék, és hát ez is egy csoda, hogy ezt megértük Érden, hogy egy ilyen csoda, mert ez valamikor a Gesztei ház volt, és abból lett kialakítva ez a, de csoda számba megy, úgyhogy hát akár a toalettet megnézem. Szóval én azt gondolom, hogy ez abszolút minden igényt kielégít, és köszönöm a városnak, hogy meghívtak.
A kiállítás a művész pályájának legfontosabb szakaszait mutatja be a portrészobrászattól a kis plasztikáig. Domonkos Béla tőzsgyökeres érdi művész pályáját Pácai Pál Kossuth díjas szobrászművész irányításával kezdte. Számos köztéri szobor fémjelzi munkásságát Budapesten és az ország számos városában. Ez az életmű kiállítás ugye úgy áll hozzá az ember, hogy legyenek történelmi személyiségek, akkor ugye legyenek a hősök, tehát mint a 13 aradi vértanú. Én egész kicsi gyerek voltam, talán még iskolába se jártam, amikor az anyukám az ölébe vett, és a 13 aradi vértanúból a síralomházba, amit írtak a szeretteiknek, azt olvasta nekem. És hát borultak a könnyei neki is, nekem is, úgyhogy többször meg kellett szakítani ezt a felolvasást. De akkor, mint kisgyerek, valahogy úgy éreztem, hogy hát ezt, hogy mondjam csak, nem is volna szabad ilyet mondani, de akkor úgy éreztem, hogy hát én egyszer ezt valahogy meghálálom, és hát most minden Isten meghálálta. A kiállítás megnyitóval bővebben Fénykép című kulturális magazin műsorunkban foglalkozunk. 9 gólos győzelmet aratott a kézilabda csapatunk az alapszakasz 20. fordulójában hazai pályán. Az Érd a Békés Csaba ellen szerezte meg a 2 bajnoki pontot, így a mieink már biztos résztvevői a felsőházi rájátszásnak. Szombaton délután a 9. helyen álló Békés Csaba látogatott Érdre, hogy összemérje erejét csapatunkkal. Jól kezdett Bakó Botond együttese, a 9. percben 4-2-re vezettek a viharsarkiak. Fordítani az első negyed óra végére sikerült a mieinknek, és innentől kezdve nem adta ki kezéből az irányítást az Érd. Az első 30 percet 14-12-es hazai vezetésnél fújta le a játékvezetői kettős. A folytatásban aztán végleg a maga javára fordította a találkozót az Érd. A második játékrész felénél már 6 gól volt az érdiek előnye, az utolsó 10 percnek pedig már 8 gólos érdi vezetésnél vágtak neki a felek. Csapatunk végül magabiztos 29-20 arányú győzelmet aratott. Nagyon készültünk erre a meccsre, és a lányok is nagyon komolyan vették ezt a találkozót. Ez jól látszott a mérkőzés elején, ahol remekül kezdtünk. Sajnos ilyen buta hibák becsúsztak, amitől leállt egy picit a lendület, megijedtünk. De aztán hamar összekapták magukat, és én azt gondolom, hogy a végeredmény az úgy tükrözi a két csapat közötti különbséget. Úgy gondolom, hogy egységesek voltunk, és nagyon jó volt a védekezésünk. Az első fél időben egy kicsit akadozott, de aztán utána helyére tettük, és utána a helyzeteinket is pontosan kihasználtuk. Nagyon örülünk, hiszen ezzel azért ugye megerősítettük azt, hogy a 4-be vagyunk, és hát szerintem a legfontosabb, hogy mindenki pályára lépett, és mindenki hozzá tudott tenni, úgyhogy csapatszinten úgy gondolom, hogy jól teljesítettünk. Nagyon sok minden nagyon elégedett voltam ma. Túlnyomó többségben a pozitív dolgok vannak, mind egyéni teljesítményben, mind csapatszinten. Én azt gondolom, hogy ez azért is egy fantasztikus mérkőzés volt, mert ezzel most már biztosan bent vagyunk a legjobb 4 magyar csapat között. Az alapszakaszból 2 mérkőzés van hátra. A 21. fordulóban az MTK otthonában vendégszerepel a csapat, az utolsó körben pedig a Dunaújváros látogat Érdre. Várhatóan ezen a találkozón dől majd el az alapszakasz 3., illetve 4. helyének sorsa. Van még egy mérkőzés előttünk idegenben. Én azt hiszem, hogy az nem szabad abba a hibába esni, hogy alábecsüljük az ellenfelünket, nem is fogjuk. Nagyon komolyan fel fogunk rá erre a mérkőzésre készülni, hiszen ott az óriási lesz a tét. Az a tét, hogy játszhatunk-e a 3. helyért. Ha az megvan, és az sikerül, sikerülnie kell. Nagyon fogunk rá készülni, ezt megígérhetem. Akkor jön egy kiki meccs a Dunaújváros ellen. Nyilvánvaló, hogy inkább presztízs kérdés. Én remélem, hogy teltház lesz, és mindenki jön nekünk szurkolni, és itt extázisban fogunk játszani. Az MTK Érd összecsapást március 1-én 18 órás kezdettel játsszák le a felek, míg a Dunaújváros elleni rangadóra március 8-án kerül sor Érden, szintén 18 órai kezdéssel. Csapatunk a 4. helyről várhatja a folytatást.
Végül pedig néhány szó az időjárásról. Kedden reggel változóan, illetve erősen felhős lesz az ég. Csapadékra nem kell számítani. A gyenge szélben helyenként párássá válhat a levegő, foltokban még köd is képződhet. Hajnalra 0 és plusz 6 fok közé csökken a hőmérséklet. Napközben északkeleten lesz több a felhő az égen, máshol hosszabb, rövidebb időre még a nap is kisüthet, 8 és 13 fok közé melegszik majd a levegő. Köszönöm szépen a ma esti figyelmüket is. Új helyen tekinthetik meg műsorunkat, hogyha szeretnék, az interneten, a www.érdmediacentrum.hu oldalon. Viszontlátásra!